Egy olyan vállalati, civil és kormányzati kerekasztal jött létre, ahol az adott képviselők munkáltatói szerepben arról vitáztak és adtak javaslatokat, hogy a fiatalokat hogyan lehet jobban integrálni egy adott munkaközösségbe, valamint hogyan lehet őket megtartani, számukra életcélokat és értékeket átadni. Az ifjúsági paktum elnöke elmondta, fontos a fénymásolás és a kávéfőzés is, ha a gyakornokságot említjük, hiszen ezzel is egyfajta munkamorál kialakítható, ugyanakkor Kárász István hozzátette, ami igazán fontos, az az értékek és a valós gyakorlati tudás átadása. Hogyha valakinek mentora van kijelölve az adott munkahelyen, akkor az már egy olyan előnyt jelenthet neki a jövőjében, akár ugyanazon a munkahelyen, akár bármelyik másik munkahelyen, amellyel a munkaerőpiacon ő értékessé válik. A gyakornokság motivációja elég változó. Mi ezt szeretnénk elérni, hogy egyfajta egységes rendszer jöjjön létre, hogy mi is az, hogy gyakornokság. Hogy igenis egy gyakornokot egyrészt pénzben is meg kell fizetni, mert hogy munkát végez. Másrészt tudomásul vesszük azt, hogy az adott munkáltató a gyakornokoknak oktat. Tehát a vállalati részről is egyfajta befektetés egy gyakornokot alkalmazni. A Covid-járvány miatt a jövőkép nem túl optimista. Nem a legelőnyösebbek a munkaerőpiaci folyamatok. Tehát így kiemelten kell foglalkoznunk azokkal a rétegekkel, mint például az ifjúsággal, akiknek a jövőben jelentős szerepet tulajdonítunk. A Magyar Utazási Irodák Szövetségét képviselő Nyúl Erika leszögezte, az utazási irodai szektorban az átlaghoz képest kevés a gyakornok. Az utazási irodai szektor azon résztvevői alkalmaznak gyakornokokat, ahol nagyon sok sablonszerű feladat van. Nagyon fontos, hogy amikor egy hallgatót vagy egy gyakornokot alkalmazunk, olyan mentor kerüljön mellé, aki érdemben tud neki információt adni, illetve ki tudja használni ezt a rettenetesen nagy innovatív képességet, ami a fiatalokban benne van. Én úgy gondolom, hogy egyrészt ez a munkaadó szempontjából igényel technikai hátteret, igényel anyagi hátteret, hiszen az egyik dolgozó, vagy akár önmaga a munkaidejének egy részét erre fordítja. Én azt gondolom, hogy a szakképzési hozzájárulásban egy kedvezmény biztosítása biztos, hogy még nagyobb motiváció és ösztönzés lenne az utazási irodai szektorban. A turizmus vendéglátásban azért különösen fontos a gyakornoki pozíció, mivel a szakmai jellege miatt már a képzésben is erősen megjelenik a gyakorlati túlsúly, mondta Varga Csaba, a Magyar Szállodák és Éttermek Szövetségét képviselve. Amikor arról beszélünk, hogy turizmus vendéglátás egyetemi szintű képzés, abban azért nagyon erősen van egy gyakorlati túlsúly, ez egy gyakorlatias szakma, ennek megfelelően a képzés is meglehetősen gyakorlatias, és annak érdekében, hogy ez működni tudjon, azt gondolom, hogy ott a helye a hallgatóknak a képzési ide jelentős részében a szállodákban, az éttermekben. Azt látni kell, hogy persze ahhoz, hogy egy gyakornok megtalálja a helyét az adott szervezetben, és ott ne csak ő érezze jól magát, hanem a közösség is azt az eredményt kapja az ő részvételétől, amire számít, az is több szempontból áll össze. Egyrészt a legfontosabb az, hogy ő szeressen ezzel foglalkozni, akarjon valamit tényleg érdemben csinálni. A másik nyilván nagyon fontos az, hogy a szervezet, amely gyakornokot fogad, mennyire van fölkészülve, és mennyire készítette fel a saját embereit arra, hogy mi a feladat a gyakornokokkal kapcsolatban. Harmadrészt pedig az nagyon-nagyon fontos része a történetnek, hogy mennyire volt ez előkészítve, mit tudunk a gyakornok elgondolásáról, mit tudunk az iskolai elvárásokról, ezt hogyan tudtuk összeegyeztetni a mi munkai környezetünkkel, a mi cégünk életével. Nyilván azok a vállalatok, mint például Anobius is, ahonnan én jövök, hosszú évtizedek óta benne vagyunk a szakképzésben, illetve a felsőoktatásban, a szakmai felsőoktatásban. Nyilván komoly rendszereket dolgoztunk mi ki erre már a működtetésére, az értékelésére is, és a kommunikációjára is, de ez sem jelent önmagában megoldást. A feladat az mindig ott van, a meccs az mindig ott dől el, ahol a gyakornok életére befolyással bíró vezetők, kollégák, leginkább a kijelölt mentora hogyan képes ezt a napi életben megvalósítani.